Ez a film a Komló Habilitas Kft. Születésnapjára készült. Örömmel nyugtázható, hogy az alapítók elmúlt negyedévszázad alatt az eredeti célkitűzésükhöz hűek tudtak maradni, a sok-sok nehézség, akadályoztatás ellenére is. A sérült emberek foglalkoztatását végzik. Reméljük, hogy ez a film betekintést tud adni a speciális munkahely életébe. A 80-as évek elején megyei fenntartású, korszerű kisegítő iskola és nevelő otthon nyílt Komlón. Ezáltal az értelmileg sérült fiatalok aránya megnőtt a városban. A kisegítő iskola után egy részük betanított munkás képesítést szerezhetett, de elhelyezkedni nem tudott, mert a munkahelyek nem vállalták fel a problémás munkaerőket. Ebben az időszakban kezdődtek a bányabezárások és más üzemek leépítései is. Wagner László gyógypedagógus, az említett iskola pályairányító utógondozója, felismerve ezt a sajnálatos tényt, elhagyta a pedagógus pályát és munkahelyteremtésbe kezdett. 1989. október 19-én 14 fővel a volt bányamentő állomáson reggel 7 órakor megindult a munka. Csipesz összeszereléssel, szőnyegszövéssel foglalkoztak az első 2 évben, mint a pécsi Agora vállalat részlege. Hamar híre ment a speciális iskolát végzettek körében ennek a munkalehetőségnek, és mivel az anyavállalat nem tervezett létszámnövelést, változtatásra volt szükség. Ekkor önállósodott az akkor már 60 főre duzzadt kézműves műhely. Ehhez épületre, a volt Bókai bölcsőde, piaci koncepcióra és munkára volt szükség. Mindig saját termék előállításában gondolkodtak, azért, hogy a különböző adottságú munkavállalók képességeinek megfelelő munkát tudjanak végezni. Cirokseprők, rongyszőnyegek voltak az első termékek. Önállósodási törekvéseinket a helyi önkormányzat, a helyi református lelkész, Nagy Péter és jó magam szentesítettük azzal, hogy önálló céggé váltunk, célszervezeti kijelölést kaptunk. Megalapítottuk a Komló Habilitas Kft-t. Ugye ez volt a cégalapítás időszaka, ahol egy irányt kellett venni, irányt kellett mutatni, és olyan embereknek kellett munkát felépíteni, akiknek a meglévő, megmaradt képességeikhez kellett a munkai struktúrát kialakítani. Mi azt gondoltuk, hogy csak olyanhoz adjuk a nevünket, ahol értelmes tevékenység folyik, és ahol a dolgozóink látni fogják a munkájuk eredményét. Ezért olyan tevékenységeket kerestünk, mint a faipar, mint a seprűkötés, mint a textilipar, ahol résztevékenységekre tudjuk bontani a munkákat, és az ő képességeikhez tudjuk ezt igazítani, vagyis sikerélményhez tudjuk őket juttatni, motiválni őket. Hamar nyilvánvalóvá vált azonban, hogy a sérült munkatársak termelési eredményei nem elegendőek egy üzem fenntartásához. Ezért a foglalkoztatásukhoz állami támogatást szükségeltetik. Hosszú 6 hónapig volt ellátás nélkül és bizonytalanságban a cég, amíg végül is megkapták a célszervezeti kijelölést. Ez a rendszer a dolgozók minimálbérét és járulékát dotálta. Az épület fenntartása, a rezsi, a segítők bére, a gépek, a fejlesztés támogatás nélkül maradt, ezeket a költségeket ki kellett termelni. Új tevékenységi forma lett ezért ez időben kialakítva. Asztalosipari termékek, fajátékok és kerti bútorok gyártásába fogott a cég. Ehhez a református egyház hazai és külföldi segítői járultak hozzá, használt faipari gépeket, szállító járműveket ajándékoztak a cégnek. Persze mindez nem lett volna elég, ha a német piaci lehetőségeket, az exportálást nem segítik az újdonsült barátok.
2004. szeptemberétől bevezették az ISO 9001-2000 minőségirányítási rendszert. 2006-ban közhasznú társasággá alakultak és megszerezték a kiemelt akkreditációs fokozatot. Ebben az évben sikerült pályázat révén az eddigi munkájuk elismeréseként a védett szervezeti kijelölést is megszerezniük. A Komló Habilitas létszáma az elmúlt 25 évben 89 fő volt, melynek 85%-a tartósan egészségkárosodott. Ginder Ferenc vagyok. 2 éve dolgozom itt a Habilitas Kft-nél. Először a szövés mellett döntöttünk, mert ez feküdt nekem a legjobban. És nagyon szeretem csinálni a főnökasszonyomat, és nagyon imádom mindenkit itt a munkahelyén. Ez a legegyszerűbb munka, amit én el tudok végezni, tudja, a jobb kezemmel nem nagyon tudok dolgozni. És ebből adódóan ezt a munka feküdt nekem a legjobban. Most felrajzolom a szabás mintát, vasaló elményhúzatot rajzolok föl, kiszabom, megvarom, itt a fa termékekre textíliákat varok. Akkor tulajdonképpen senki más nem lép be ebbe a munkafolyamba, ugye ezt egyedül csinálod? Igen. Gori néni férjével összetalálkoztam, Lacibával is, és akkor kezdődött el az életem. Hát úgy indult az egész, hogy elhívott, hogy jöjjek, felnézem meg ezt a helyet, hogy milyen itt náluk, mert őnekik szükségük van, hogy legyen valami, aki a szövéshez való rongyokat kéne termelni, és én ezt megragadtam. Örülök neki ennek a helynek, mert sokat köszönhetek nekik, hisz 7 éves korom óta ismernek. Én ugye ide jöttem varni, én a belső termékeknek a cuccait is vartam már, de nagyon szeretek szőni is, de nagyon szeretem a rongyvarrást is, úgyhogy én nagyon szeretek itt dolgozni. Lehet, hogy sokaknak ez nem jelent annyit, de nekem sokat jelent. Mert ez változtatta meg az egész életemet. Jól érezzük magunkat, jó a csapat, és amit el akarok, arra büszke vagyok, hogy innen fogok nyugdíjba menni. De hát ez így adódik, és szeretnék, és ennek én nagyon örülök. A cég kezdetektől fogva szinte kizárólag saját termékek gyártására és értékesítésére épült, mert csak így látták biztosítottnak a rehabilitációs célú, egyénre szabott foglalkoztatást. A különböző típusú termékek előállításával, a munkafolyamatok részterületekre történő bontásával a dolgozók meglévő és fejleszthető képességei hozzájárulnak minden egyes termék létrehozásához. Nagyon fontosnak tartják, hogy az értelmileg akadályozott és halmozottan fogyatékos dolgozók lássák munkájuk eredményét, a végterméket, amely által hozzájárulnak a közösség értékteremtő tevékenységéhez. Tudatos törekvése a cégnek, hogy a dolgozók több munkaterületen is szerezzenek jártasságot, és ezáltal alkalmassá váljanak a megrendelési igényekhez igazodva eltérő tevékenységet is végezni. Ezáltal a dolgozók önbecsülése nő, és lehetőségük teremtődik munkahelyi karrierre. Csak a képességhez igazodó, de követelményeket is támasztó munka biztosíthat sikerélményt, és segítheti társadalmi beilleszkedésüket.
A saját termék gyártása ugyan költségesebb, nehezebb az egysíkú munkánál, de csak ezzel biztosíthatók azok a gyógypedagógiai alapelvek, melyek a dolgozók habilitációját, rehabilitációját elősegíthetik. Mi a szép ebben a munkában? Ebben minden. Nagyon szeretek itt dolgozni. Én már 10 éve itt dolgozok, úgyhogy ennyi. Mivel foglalkoztál még ezen kívül? Ezen kívül én még voltam kontaktolni, voltunk az asztalosban, engem mindenhova be tudnak tenni, szóval én univerzális gyerek vagyok. Nem akarok büszke lenni magam, de Laci bácsit kell megkérdezni, Godi nénit. Akkor most a szavaidban azért kiveszem, hogy akkor nyugdíjig itt maradsz. Hát reméljük, igen. Mennyi az még? Hát azért nagyon sok. Azért nagyon sok. Mi az, amit csinálsz? Hasonló, de egy halakat nézzen. Arra lábra jön rá, mit csinálsz? Te a cégnek az egyik legrégebbi dolgozója vagy. Milyen munkadarabokat készítettél itt a 20 év alatt mondjuk? Hát 20 év alatt többet dolgozok itt. Hát most 2 helyen dolgozok, a korongozónál dolgozok, és most itt átjöttem a Söblőbe, és hát 65-öt kell valni, és én szeretem csinálni a söprőt munkát, meg a korongozást is szerettem csinálni. Legjobb azt csinálni. És miért szeretsz itt lenni? 20 év óta itt vagy. Hát már régóta itt vagyok, mert ilyen közösségben vagyok, és hát szeretek mindenkit, és azért szeretek itt jobban dolgozni, meg hogy kikapcsolódok is, és hogy ezért szeretek itt dolgozni. Az alábbi termékcsoportból kerültek ki a piacképes termékek az évek során. Asztalosipari termékek, kerti bútorok, fajátékok, irodabútorok, szövőszékek. Szerszámnyílgyártás, seprőkészítés, szőnyegszövés, rongyból, pamutból és gyapjúból. Összeszerelési munkák, kábelösszeszerelés, varodai munkák, ágynemű, munkaruha, mentőmellény, textiljáték. Az említett tevékenységi formákból sok termék gyártása a mai napig is tart. Azonban a megnövekedett volumen és a magas minőségi követelmény biztosításához szükség volt a fa alapanyag helyben történő szakszerű feldolgozására, szárítására, zárt technológiai rendszerben. A németországi export gyorsította fel a minőségi termelést.
Változatlanul a legjobb felvevő piac Németország, ahova a fajátékokon kívül kerti bútorokat, seprűket is szállítanak. Jelenleg 4 céggel vannak partnerkapcsolatban. A cég a termelés és a foglalkoztatás mellett mindig kiemelt figyelmet fordított a dolgozók személyre szabott pedagógiai, gyógypedagógiai fejlesztésére, szociális támogatására, a családok gondozására. Rendszeresen szerveznek szabadidős programokat, színházlátogatást, kirándulást, ünnepekre való felkészülést, szinten tartó foglalkozásokat. Törekszenek a családias légkör kialakítására, ahol meghallgatásra találnak a hétköznapi panaszok is.
Külön említést érdemel a Habilitas foci csapata, amely immár 3-szoros magyar bajnok, a német tartományi bajnokság második helyezettje, és 5 játékos emellett tagja volt a magyar válogatott keretnek, akik kijutottak a dél-afrikai világbajnokságra is, ahol 5. helyezést szereztek. A cég 25 éves jubileumát ünnepli. Változatlanul igaz az eredeti elképzelésük. Megmaradtak az értelmileg és halmozottan sérült emberek munkahelyének. Nehéz utat jártak be, mert a rehabilitációs foglalkoztatás körül sok-sok visszaélés, ellentmondás alakult ki. Kevesen maradtak szeplőtlenek. A Habilitást ezt büszkén elmondhatja magáról, nekik sikerült. A dotációs rendszer is mindig rosszabb lett. A pályázatokat is egyre nehezebb elnyerni, szerencsére a jó minőségi termékekre még szükség van, rendelkeznek megrendeléssel, folytatni fogják az ünneplés után is a munkát. Ezrek mondják, hogy nem lehet megcsinálni. Ezrek fogják kudarcot megjósolni. Ezrek fogják megmutatni egyenként a rád leselkedő veszélyeket. De csak vágj bele mosolyogva, vetkőzz neki a feladatnak, és kezdj énekelni, ahogy a fejszét belevágnod abba, mi másnak nem megy, és meglátod, megcsinálod.